Sziasztok srácok és lányok, én Dromix vagyok, és ebben a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint megnézzük, hogy tényleg lehet-e ingyen Robuxot szerezni a Robloxba, de szerintem keressünk is rá arra, hogy free Robux, itt is van, és tölt, itt is lenne egy olyan játék, hogy, amúgy inkább ilyen obisokat szeretnék, free Robux, pontosan ez a játék neve. Egy Robux jele, egy 0 like, 0 semmi, 0%-os a játék, senki nem játszik vele, de azért megnézzük. Nagy eséllyel érthető, hogy miért nem admin. Megvehetem a játékot, biztos nem. Hát. Nem éri meg, itt meg tudok Robuxot vásárolni, vagy mit tudok ki. Úristen, de rossz ez a Úristen, milyen ez? YouTube going to tutorial. Véletlenül sem csak egy vírusos linkre fog engem dobni. De inkább engem az Úristen. Itt van az a toolbox vírus. De miért van itt ilyen toolbox vírus, és még nem is működik rendesen a játék? Megy a report. Úgyis be leszel szkemmelve. Hát nagy eséllyel ezt gondoltuk, hogy be leszünk itt szkemmelve. Hol van itt, hogy scamming? Mindegy, majd videó után raportolom. Keresünk is szerintem valami csodálatos. Free spin. Spin for free. Az jó, tesóm. Spineljünk is egyet for free-ért. Amúgy szerintem ez úgy van megcsinálva, hogy persze. És még fizessek is azért, hogy vessek 10 darab spint. Tudjátok mi, srácok? Értetek? Veszek 10 darab spint. Nektek ne kelljen. Amúgy szerintem úgy van megcsinálva, mondom, hogy nem lehet kipörgetni. Fura, és még az autóspinnér is fizessek. Na majd tudod mikor? Velem nem. Ez annyira van megcsinálva már, bocsánat. Mondjuk azért nyilván sok mindent megtesznek azért, hogy átverjenek titeket, de ti semmiféleképpen ne dőljetek be ezeknek, ezek csak azért vannak, hogy lehúzzák az ember pénzét, és egyáltalán nem igaz. Hát, mint láthatjátok, 180 ilyen bizbaszom van, de és ebből mit veszek, mondd már meg nekem. Nézzük. Ja, és itt van. És még ez sincs rendesen megcsinálva. Ez is csak ilyen átverés. Vagy mindjárt meg... Ez hogy működik? Shop. De itt nem tudok olyat, hogy... És ezzel az izével mit kezdek? Ehhez én béna vagyok, de már is... Várj, hogyha ezt nyomkodom, kapok egyet. Kaptam 5-öt. Nagyon boldog vagyok. De ez... Jó, akkor még spinelünk 5 darabot. Amúgy annyira imádom ezeket, hogy ajánlatják itt a free Robuxot, ezt lehetetlen kipörgetni, és hogyha kipörgeted,
akkor se kapod meg. Nagyon nagy eséllyel. Ez amúgy Mit akarsz? Mit szeretnél a boltba, még vásároljak is? Még többet, örülj a 10 Robuxodnak. Ó, vehetek ilyen bizbaszokat. 1000-be kerül egy ilyen. Ezért a... És biztos meg se kapom. Hát, ez a játék természetesen ez is egy nagy kamu. Hát, mi legyen a következő? Be is csuknám a szememet, és akkor legyen ez. Ó, ez is nagyon hitelesnek tűnik. Hát, Toolbox vírus! Istenem, és ezen még amúgy annyira imádom, hogy... Fú, Istenem. Annyira imádom ezeket a developereket, hogy... megcsinálhatatlanra csinálják. Várjál, itt van double jump. Úristen, mekkora nagy gameplay. Be ne lépjetek, ezzel is ők kapják a pénzt, hogyha beléptek. Onnan tudom, hogy én is developer voltam, és vagyok is talán még. Csak már nem annyira foglalkozok vele, hanem inkább a játék, vagy a videózással foglalkozok. Ne! Quit. Ez is egy nagy hamis, mehet a dislike. Mit nézzünk még meg? Free Robux, ezen elég sokan játszanak, és az értékelések is azért elég jók ahhoz képest, hogy ez természetesen amúgy nagy eséllyel egyik se fog működni. Invite 5 friends for Magic Carpet. Oké. Megint velem neked, de hogyha azt se adod oda. Neked annyi. 1, 2, 3, 4. Mondom 4, 5. És még megint velek egyet, hogy boldog légy. Nem vagyok hülye! Majdnem megvetette velem ez a Ugye még megvan a Robuxom. Jó. Anyádat. Ezért, fú. Úristen, de felbasztam most magamat. És még donételjek is, le akartad húzni az összes Robuxomat, és még donételjek is, hát persze, és még egy reportot is. Where van scamming, hol vagy? Erre is fog menni majd a report természetesen. Hát, és ez az egy guys real lesz, erről tudom is. Mert én is játszok vele, mert szegény vagyok. Mint láthatjátok, ennek a játéknak az a lényege, hogy létrehozol Game Pass-eket, és ezeket a többi játékos meg tudja vásárolni. És ha megvásárolják, tudnak neked donételni, úgy hívják, és akkor megkapják. És akkor itt úgy kell, mint egy csöves, hogy please donate me. Várjál. I am csöves. I am csöves. Donate me first. Úristen. Donate me. I'm poor. Itt ezt kell csinálni. Valaki ebből él.
És akkor ki kell nézni a nevét a illetőnek, aki donételt, és akkor please win 65 53 3, és akkor please win ez a lényeg, itt ilyen kunyerálónak kell lenni, de hogyha nem vagy egy nagy angol zseni, akkor erre is megvan egy megoldás. Várjál, mit ír? Ó, na akkor lépjünk is a magyar verziójára, hogyha nem tudnátok angolul. Szóval van egy magyar változata ennek az egész játéknak, ami nem más, mint a magyar donét. Hát ezzel elég sok Robuxot szedtem már össze. Hol van magyar donét? Szépen beléptek. És mutatom is, hogy ezzel hogyan szerezhettek Robuxot. Itt van amúgy egyik top. Régen ő volt a top, a friendem. Hát nekem itt már több mint 2000 Robuxot donételtek, de már nem írja ki, biztos azért, mert már rég játszottam. És szerintem újra kezdődött az egész, vagy valami ilyesmi történt. Adj money-t. Várjál, nem tudok írni. Adj money, please. Adj money-t, please. Nagyon csodálatos. És akkor itt tudunk is szépen flyolni, hogyha megvan nektek ez a Game Pass. És hogyha már idáig végignéztétek ezt a videót, akkor hogyha beírjátok ezt a kódot, akkor kaptok 10.000 darab ilyen gift boxot, vagy hogy hívják ezt. És abból vehettek ilyen repülést, vehettek ilyen kicsi-kocsi Suzuki-t, vehettek ilyen méretnövelést. Ne is nagyobbíthatod magadat. Hát igazából, ja. De hát ennyi is lett volna ez a videó. Hát lehet ingyen Robuxot szerezni ezek alapján. Én köszönöm szépen a figyelmet. Dromix voltam. Iratkozzatok fel. Na, ciao.